És a dobogó legfelső fokára szólítanám, nagyon komoly profikat megszigyenítően, ifjú Zángó Zoltán! Óriási stílust tolt nekünk ma, srác, úgyhogy a Z-Power most tényleg a hátsó zsebből kell elugorni a jövőre, a Z-Power meg kell neki egy külön kocsi. Nagy tapsot még egyszer! Remethelyi László a 4. helyen, Molnár András, Zabec Norbert és ifjú Zángó Zoltán. Nagy tapsot még egyszer a 3 srácnak a dobogóra. És akkor átadnám a szót Fittikénnek a pro kategóriával. Normális, hogy ezek most akarnak spriccelni, nézd meg, nem viccelnek, spriccelnek. Nézd meg ifjú Zángó arcát, hallod, milyen mosolya van, figyelj! Nem, a szembe fúj a szél, adjál neki! Menjél oda, kicsi, menjél rá! Úgy van, gyönyörű! Srácok, igyátok meg, jobb lesz! Adjál neki, Zolika! Vigyázz a baba kucsira! Hát te hallod ezt, hogy te normális vagy? Ezt a senki nem fogja elhinni, hogy nem visítem be! Hogy letszi a szemét? Öcsém ilyet, megsírok. Direkt csinálta. Ez a lényeg, hogy vicc meg jogkedv legyen, kérem szépen. És már is elérkeztünk a pro kategória eredmény hirdetéséhez. Jön a nagy taps! Radi, ide már! Hagyjatok a Niki, hogy áll le, jót lesz nagyon a hálsejteknek, meg nem töredezik tőle a haj, úgy van, tele a szófa! Most meg írjátok meg! Úgy van! Gyerekek, van valakinek egy alsó gatyája, vagy egy törölköző Nikinek a szemében? Egyébként ezt múltkor is megfigyeltem, állandóan Niki szemével sminkszeritek, tök csináltatok. Nem láttam, hogy egy őres sminke van, azt nem szabad szembe sminkkelni.